A múlt héten világszerte, barátaim, ez egy új sorozat, amit ma kezdek. Minden hétfőn délután 5 órakor egy videót fogok közzétenni ebben a sorozatban. Az elmúlt hét legérdekesebb híreit és csodáit fogom elmagyarázni a világ minden tájáról a lehető legszórakoztatóbb módon. Remélem, támogatni fogjátok ezt a sorozatot, ahogyan a múltban is támogattatok engem. Szóval belevethetjük magunkat a tartalomba? A kínaiak már néhány éve készítenek valósághű szexjátékokat. Ezeket a játékokat úgy tervezték, hogy hasonlítsanak az emberi testre, megragadva annak puhaságát és formáját. Ezeknek a szexjátékoknak az eladásai világszerte megugrottak. Most egy lépéssel tovább mentek, és a mesterséges intelligencia technológiát felhasználva szexrobotokat hoztak létre. Ezeket a fejlett robotokat úgy tervezték, hogy az emberhez hasonlóan mindenféle szexuális élvezetet nyújtsanak. Még nyögő hangokat is kiadnak, és személyes romantikus beszélgetéseket folytatnak az intimitás során. Képesek úgy is viselkedni, mint egy barátnő. Az ilyen szexjátékok és szexrobotok iránti kereslet Kínában az elsődleges hajtóerő a gyártásuk mögött. Kínában 1980 és 2015 között egygyermekes politika volt érvényben. Ennek eredményeként nincs elég nő, akit a férfiak elvehetnének. A 35 éves egygyermekes politika Kínában férfiak és nők millióit hagyta nőtlenül. Ezért növekszik ennyire ezeknek a szexuális játékoknak a gyártása. Csodálkozik, hogy ezek a férfiak miért olyan megszállottjai a szexnek. Érdekes módon a szexuális játékok 60%-át valójában nők vásárolják. Milyen érzés lenne, ha valakit nyilvánosan kivégeznének csak azért, mert dalokat hallgat vagy filmeket néz? Nagyon nyugtalanítóan hangzik, nem igaz? De Észak-Koreában pontosan ez történt. Egy 22 éves észak-koreai fiút nyilvánosan kivégeztek azért, mert 70 dalt és 3 filmet nézett meg Dél-Koreából. Ez azért történt, mert az észak-koreai forradalmi ideológia és kultúra törvény szerint a más országból származó tartalmak, különösen a dél-koreai tartalmak megtekintése súlyos bűncselekménynek számít. Észak-Korea olyan szigorú, hogy még azt sem engedi, hogy a fiú nevét más országok megismerjék. Ez az eset valójában 2022-ben történt, de a világ csak nemrég értesült róla, amikor az Emberi Jogi Bizottság néhány nappal ezelőtt jelentést tett közzé. A világon több millió vírus létezik, közülük csak a spanyol nátha vírusa ölt meg 100 millió embert 1918-ban. De van 2 olyan vírusnév, amelyre jól emlékszünk. Az egyik a koronavírus, a másik pedig a HIV vírus, más néven az AIDS. Az AIDS eddig több mint 40 millió ember halálát okozta. A korona ellen van vakcina, de mi a helyzet a HIV vírussal, amely először 1980-ban jelent meg? Mostanáig nem létezik vakcina. 2020-ban 68 000 ember fog meghalni HIV-AIDS-ben, de a Covid-járvány miatt ezt a hírt nagyrészt figyelmen kívül hagyták. Csak 2020-ban világszerte 38 millió ember lesz HIV-fertőzött. A világ összes HIV-fertőzöttjének 64%-a Afrikában él. Tudja, hogy ki áll a második helyen? India. A HIV-AIDS ellen számos kezelés áll rendelkezésre. Ezek között van 2, az FDA által jóváhagyott tabletta, a Truvada és a Descovy, de egyiknek sincs 100%-os sikerességi aránya. A Gilead Sciences most kifejlesztett egy lenacapavir nevű injekciót. Ez nem HIV megelőző vakcina, de állítólag 100%-os védelmet nyújt a már HIV fertőzöttek számára. A klinikai vizsgálatokhoz 2134 nőt választottak ki Ugandában, akiknek ezt a lenacapavirt adták be. Azok körében, akik ezt az injekciót kapták, nem volt 100%-os növekedés a HIV tünetekben. Tegyük fel, hogy van 2 ikerpár, akiknek ugyanaz az életmódjuk. Egyikük 25 éves korában megfertőződött HIV-vel. Azóta rendszeresen 6 havonta kapja ezt az injekciót. Tehát ha az egyik HIV nélkül él 90 éves koráig, akkor a HIV fertőzött is 90 évig fog élni. Ennek az injekciónak a szedése semmilyen módon nem rövidíti meg az élettartamát. Hát nem nagyszerű hír ez a HIV fertőzöttek számára? Az érdekes az, hogy mindhárom gyógyszert a Gilead Sciences fejlesztette ki. Amint ezt az injekciót a WHO jóváhagyja, világszerte elérhetővé válik. Barátaim, el tudjátok hinni, hogy egy nagyon érdekes történet elolvasása megváltoztathatja az ember életét? Elhiszitek, hogy már az is elég, ha ezt a történetet elolvassátok a gyerekeiteknek, hogy megtaníthatjátok nekik azokat az értékeket, amelyekre az életben szükségük van? Elhiszitek, hogy egy történet elolvasásával megoldást találhattok bármilyen problémára az életetekben, vagy bármilyen problémára, amivel szembesültök? Igen, ez lehetséges.
csak az emberiség történetében valaha elmesélt legnagyobb eposz segítségével. Ez a Mahabharata. Ez a történet 100-szor nagyobb, mint bármelyik blockbuster film. Ez egy kihívás. A Mahabharata teljes története Vikramaditya szavaival megírva, 2 részben, könyv és e-könyv formájában kapható az Amazonon és 43 online áruházban. A könyv világszerte 54 nyelven érhető el. A linkeket a videó alatti leírásban közöltem, rendelje meg most, mert ez nem csak egy könyv, ez a könyvtár, amire szükséged van az életedhez. Az elmúlt hónapokban a világ számos országa között háborúk dúltak, miközben a külső helyzet ilyen, India a SEBEX 2-vel újabb lépést tett előre védelmi technológiájában. Ez egy nem robbanékony nukleáris eszköz. Ez azt jelenti, hogy a hagyományos atombombával ellentétben nem hoz létre hatalmas gombaszerű lángokat és pusztítást. Amikor felrobban, még egy tűzszikra sem látható, viszont 2-szer olyan erős, mint egy normál atombomba. Ez a világ legerősebb fegyvere. Ha India birtokában van a világ legerősebb bombája, merne-e bármely ellenséges nemzet háborút indítani ellenünk? Mindannyian ismerjük a Miss World és a Miss India címeket, de mi az a Miss AI? Az AI a mesterséges intelligencia rövidítése. A mesterséges intelligenciát arra használták, hogy létrehozzanak egy lányt, akit Kenza Lely-nak hívnak. Ő csak az interneten létezik, a való életben nem. Ő is egy Instagram influencer. Kenza Lely nem az egyetlen, több ezer hozzá hasonló van szerte a világon. Ezeknek az AI modelleknek Miss World-szerű versenyt rendeztek, amelyen a világ minden tájáról 1500 résztvevő mérte összetudását az AI influencerekkel. Ebből az 1500-ból a marokkói Kenza Lely-t koronázták meg Miss AI-nak. Ez az AI modell Kenza Lely egészség- és szépségápolási tartalmakat készít az Instagramon. Nagyon élethűen néz ki, akár csak egy ember, és olyan témákban készít tartalmakat, amelyek a társadalom javát szolgálják, ezért is kapta meg a Miss AI címet. Amikor ránézel erre az AI modellre, talán összezavarodsz, hogy vajon ember vagy AI. Egy hegynagyságú aszteroida száguld a Föld felé az űrből, 72%-os eséllyel teljesen elpusztítva bolygónkat, de még nem kell aggódni, 14 évbe telik, mire elér minket. Az aszteroida várhatóan 2038. július 12-én ütközik a Földdel. De van egy dolog, ami miatt aggódnunk kellene. A NASA elindított egy küldetést, a Double Asteroid Redirection Test, DART nevű tesztet. A küldetés fő célja, hogy észlelje a Föld felé tartó aszteroidákat az űrből, és kiderítse, hogyan lehet őket úgy átirányítani, hogy ne csapódjanak belénk. A küldetés részeként felfedezték, hogy ez az óriási aszteroida a Föld felé tart. De jelenleg a NASA-nak nincs megoldása arra, hogy elhárítsa a veszélyt, hogy ez az aszteroida elpusztítsa bolygónkat. Tehát most már ideje elkezdeni aggódni. Egy bengalurui székhelyű indiai startup, az Akash Labs olyan bővíthető űrlakóhelyet tervezett, amely lehetővé teszi, hogy az emberek az űrben éljenek. Ez lényegében egy űrház. Ez a ház 6-16 ember befogadására alkalmas. Az Akash Lab ezt a prototípust Space Hub-nak nevezte el. A Space Hub tágulási képességgel rendelkezik, azaz 7 napba telik, mire a Földről az űrbe érve teljesen kitágul. Kiváló védelmet nyújt az űrsugárzással szemben. Ebből a házból könnyen végezhetünk kísérleteket a Holdon. Dél-Koreában egy robot köztisztviselő öngyilkosságot követett el a túlzott munkahelyi stressz miatt. Ezt mindannyian tudjuk. De ez nem igaz. A valódi igazság az, hogy ezt a robotot robotfelügyelőnek hívják. Ez a robot nagyon különleges, mert képes lifttel vagy lépcsőn közlekedni bármelyik emeletre, bárhol is legyen a munka. Saját szabványos munkahete van, akárcsak az embereknek, és még saját munkavállalói igazolványa is van. Az igazi kérdés, amit itt meg kell vitatni, hogy ez valóban öngyilkosság volt-e. A dél-koreai munkaügyi törvények szerint sem az emberek, sem a robotok nem dolgozhatnak többet heti 40 óránál. Ha túlórázniuk kell, az nem haladhatja meg a heti 52 órát. Ráadásul ennek a robotnak szabványos munkahete van, és nincs túlórája. Az emberekkel ellentétben ezek a robotok nem rendelkeznek érzelmekkel vagy pszichológiai érzésekkel, hogy a munkát stresszként érzékeljék, vagy hogy azt gondolják, miért élek egyáltalán, tehát ez nem öngyilkosság volt. A robot egyszerűen megcsúszott, leesett a lépcsőn és összetört. A szakértők, akik megvizsgálták, azt mondták, hogy egy navigációs érzékelő hibája okozta azt a hibát, ami ehhez az esethez vezetett. Egyes influencerek öngyilkosságnak állították be az esetet, csak azért, hogy tartalmat készítsenek a közösségi médiának. Azonban elgondolkodhat azon, hogy miért használ a kormány humanoid robotokat, amelyek nagyon drágák.
a dél-koreai városi tanácsokban. Arra használják őket, hogy megvédjék a dokumentumokat, a közérdekű információkat, a költségvetéseket és más érzékeny információkat a kormányzaton belül, megakadályozva azok kiszivárgását. Elvégre a robotok nem kérnek kenőpénzt. Barátaim, találkozzunk újra jövő hétfőn 17 órakor. Rendeld meg most a Mahabharata könyvemet. A linkek a videó alatti leírásban találhatók. Továbbá, ha még nem iratkoztál fel a csatornámra, kérlek tedd meg azonnal. Addig is, vigyázzatok magatokra. Viszlát!